No, sziasztok srácok! A mai videóban egy Repo másolatot fogunk játszani a Robloxon, az a neve, hogy Shize, de Lacival. Sziasztok! És akkor kezdjük is el. Amúgy ki akarjuk vinni a játékot, csak itt egy gyerek követ minket folyamatosan. Na gyere Laci, menjünk. Kettes itt nincsen? Akkor gyere be ide, ebbe. Gyere. Oké, és akkor el is indultunk srácok. Lacival már nagyon szerettük volna kivinni ezt a játékot. Igen. És akkor megpróbáljuk a legjobban teljesíteni ezt a játékot, kivinni. Amúgy. Ó. Te azt hogy tudtad felvenni? Rájuk. Ja. Itt rányomni 300 fő. Ah. Hát, és nem abból. Várja, adjad, hogy fogjon meg. Játék. Rakjad belefele a cuccokat. Mikor itt még egy sűrűt? Ó. 1200 főre pályázott. Rakjad belefele. Nem egy... Jó szasáink, ez. Én nem megyek. Jó, kiloptad a kezembe. Jó, nekem jött. Jó! Te mit csinálsz? Csináltam. Gyere, menjünk. Mi a? És vigyed már rendesen, mert mindjárt megöl egy szörny. Inkább beszélgetem, mint izé. Itt nincs senki. De beszélj hangosabban, mert nem hallanak téged a többiek. Tudom. Ó, hoppá, arany. Gyere, hozza csak. Ó, De mellé nem. hát tudom azért. Jaj. Így ez szó. Amúgy annyira bénáskodunk mi itt, hogy mindjárt jön az a szörny. Mondjuk szerintem az első pályán nincsen, de mindjárt jön valami, azt megesz még, vagy elkap minket. Be jumpscare. Itt csak bor van, meg izé van. Hát ez egy király palota, ha jól tudom. Gyere, menjünk. Mennyi dollárnál járunk? 9000 mondjuk. Ó, akkor még kell egy cucc, az meg lesz. Na, miért nem lehet itt bejönni? Hoppá, a gyűrű! Yes, fáj. Akkor bögre. Gyere, menjünk, megvan pénz. Gyere, menjünk. Ó, ne! Az mi? Jaj! Menj, ne nyúl hozzá! Hozzá, ne nyúlj. Úristen, várjál. A settingsbe be kell állítani, mert nem haladszódítunk. Jó. Úristen, felénk jön! Jaj! Vigyázz! Szerintem fel fog ugrani hozzád, vigyázzál. Szerintem vigyázzál vele. Gyere, ugorjál, szaladjunk. Beleesett, hol van?
Ez komoly volt. De most semmi. Jaj! Fekete a szeme! Fekete! Hogy googolsz? Te hogy googolsz? Ne picsába. Ne Nem világíts! tudom ezt, hogy bele a szemébe. Nem néztél bele? Hol van? Fekete volt, itt van, geci. Hogy lehet kikapcsolni ezt a lámpát? Nem tudom sehogy. Ott áll. Gyere! Várjuk meg, várjuk meg, várjuk meg. Hú, baszki. Aki pénzzel kapott. Jó, gyere, menjünk, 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 menjünk. Meg lehet. Gyere gyorsan. De ne állj be elé, menjünk. Jaj! Ott. Itt ragadtunk bent. Gyere! Gyere! Gyere, ne foglalkozz a kacsával, kikerüljük, nyugi van. Kerüljük ki, gyere, gyere gyorsan, mert visszajön. Mindjárt elkap. Hát ezt mondom, hogy gyorsan kéne cselekedni. Merre kell itt menni? Gyere, vissza onnan jöttünk, gyere. Gyűjtsed, ez mi volt? Mi a ez mi volt? Oszta. Gyere be. Gyorsan, gyorsan. Gyere. Ez jó volt. Hol van a trák? Ja, hozzuk a kocsit. Most hozni kell. Minek? Hát mert szerinted mivel fogjuk rakni a továbbiba a Hát az cuccokat? eredeti játékból szót kell hagyni a fenébe. Én nem tudom amúgy, hogy hozni kell igazából. Csak valami azt írja, hogy hozzam a kocsit, azt menjünk. Ja, hát rá kell nyomni, ezt nem kell vinni. Jó, ha már elhoztuk. Kidobom. Kidob ki. Kidobtam. What the fuck? Gyere. Itt lesz a bót. Nincs is bót. De itt van, itt van, itt van, itt van. Mit csináljuk? Mennyibe? Amúgy itt ki se írja az árakat, he. Csak mi vagyunk bénák, azt nem Milyen jó sok. 26 000. Ájá, nem is nézed. És a kétes speed mennyi? Ez 3000, egy HP-t vehetnénk amúgy. Igen, meg egy Gyere, erősebbet. veszek egy Erősebbet. ilyet, jó? Ilyet is kéne venni pár Várjál. Szerintem a szaladásunkat fejlesszük. Stamina upgrade, na, te is vegyél egy ilyet, vagy $1 van mindenkinek, ugyanannyi a pénze. Jó, vegyél te is egy ilyet. Vedd meg. Mennyi? $2000. Vedd meg. Nyomd meg a E betűt. Jó. Akkor gyere, ezt még megvesszük, azt jó van. De várjál, jó. Ezt felveszem ezt híleset. Ja? Adjad? Hát ne, dobd el, ne fogad. Menjünk. Ó, 60 staminám van, vagyis 60-at bírok el. Kapacitás. Gyere, menjünk. Meg kell nyomni. És go. Na látjátok srácok, az első level megvan. Nagy nehezen, ugye mert ott volt az a kacsa, amúgy írjátok már meg, hogy az a kacsa támad, vagy nem, az a kacsa bánt, tud minket, veszélyes ez a kacsa. Mert az a múmia, vagy mi az biztos. Szerintem úgy mondjuk a legelső magyarok, aki játszanak ezt a videóba. Hát, amúgy lehet. Na, hozzad már a kocsit. Adjad már, áthajítom rajta. Jaj, de meg se tudom fogni, mit csinálta a kocsival. Ó, most komolyan beakadt a kocsi. Mi a? Leszakadt a kocsi. Hajítsad már át.
Lehet emelgetni? Hagyjuk már meg. Fogd már meg ezt a kocsit, na. Ó, nem tudom kiemelni. Emeld meg, vagy nem tudom. Hát nem tudom. Vagy akkor hozzak ide tárgyat akkor. Hát... ez nem Hú, ez jó. jobb lámpa. Nem vaksötét van. Ó, látjátok srácok, milyen bal szerencsések vagyunk? 1500 kerül. Jó van, hát nem tudunk más csinálni, ezt bocsássátok már meg nekünk, hát bebagolt kocsinak a 25 000. lába. 25 000. Ó, kiesett belőle. Nem számlálja ezt a pénzt. Meg kiveszed belőle. Na, várjatok. Még mindig be van bagolva. Ezt nem hiszem el. Na várjál. De ne, hát eltöröd a cuccokat. De ne vegyél már ki belőle, hát Hova tenni? te mit csinálsz? Nézzük benyújtom. Te miért töröd össze a cuccokat? Ha eszedné vagy? Eszedné vagy? Jó, hát most már be kell mennünk, hát srácok, ez van, amúgy. Ez van. Ilyen rossz ez a pálya, hát be van bagolva, bebagolt. Úgy attól félik, hogy valami kiugrik innen mindjárt. Gyere, visszük vissza a cuccokat, keresé te is. Nem, már eltört. Hova tűnt? Áj, azért nem jó. Ilyenkor mit kell csinálnunk, srácok? Várjál, fordítsam meg, gurítsam fel. Srácok, akkor ennyi is van a videó, mert nem működik. Dehogy is. Meg kell oldanunk, meg fogjuk oldani, srácok. Ennyire bal szerencsések nem lehetünk. Őszintén. Ó! Oh, az mi? Volt ott valami, meg ne fogd azt. Hát ne menj ki oda. Ne menj. Hát akkor mit kezdjek? Hát beleszart. Menjünk haza. Mert haza mehetünk. Ah. Akkor menjünk, várjál. Még ne, de még be ne nyomd. Még gyorsan azt Rak bele. Hát beleraknám, de nem megy bele. Berak be, akkor a cuccokat. Hát kocsival együtt lehet szerintem amúgy. Fasz, az agy. Mi? Na jó van, ennyi volt. Menjünk hazafele. Akkor menjünk hazafele, vagy? Nem tudunk hazamenni. Még nem gyűjtöttük össze. Biztos ki nem megyek, hát ott volt valami. Igazából ott volt valami, mert megfogtam Jó, valamiért. nem érdekel. Megyünk, az kész. Itt van a múmia. Az köpött ide, mi a fa? Uff. Ha látok, srácok, ez ennyire bal szerencsések nem lehetünk. Hol a múmia? Bezárom az ajtót, várja. Ez jó. Na srácok, átjöttünk egy másik játékba. Ennek az a neve, hogy Scream Stream. Itt amúgy azt kell csinálni, hogy járunk ilyen elhagyatott helyeken, meg ilyesmi, körülbelül ilyesmi, és akkor ezt felvesszük live-ba, ott is van a kamera, és akkor Várj, Ádám. ezt játsszuk ki.
De beállítom magamat, várjál. Hogy várjál. Látod az enyémet? Te is az enyémet látod? Nem. De mit ír? Mit ír az enyém? Az én fejem? Semmit. Enyém. Semmit, ilyen elhalványított Most. most is. És most nekem mit ír? És iratkozz fel. Enyém. És hát ki van cenzúr? Na mindegy. Írd be te is ezt. Milyen iri fel? Na látjátok, srácok? Ezt csináljátok, nem azt, ami Laci ír, mert ő egy kicsit bolond, agybolondos. Mindegy, igen. Na ezt iratkozzatok fel, srácok. Majd lesznek több ilyen videók is. Scream streamről, meg a Nepót is újra kezdhetjük. De ezt kérlek tegyétek meg, ha támogatni szeretnétek a munkánkat. Köszönjük szépen előre is. És tényleg tudjátok támogatni a munkánkat. Nektek egy gombnyomás, de nekünk sok munka. És jó lenne, ha ebben a hónapban meg lenne a 6000 feliratkozó, mert nagyon közel vagyunk hozzá. Na folytatódjon is tovább a videó. Na én leszek ugye a kamerás. Vegyek egy lámpát. És akkor mondom, itt kell ugye majd felvezni. Egy live-ot elindítjuk. Na gyere Laci, menjünk. Ó, itt van foci. Hoppá. Na, gyere Laci. Ó, hoppá. Hova mész? Hol van ez? Hol van? Gyere már. Gyere be abba a kútba. Ja, jó. Hol lennék? Ott mentem előtte, de na mindegy. Jó, majd az igazi játékról gondoltam. Nem erre. Le kell zárni legalább. Utána kell menni. És indulunk is az űrhajóval. Jó. Ez egy tengerjárósnak mondanám, ne? Ez nem egy űrhajó. De vízbe vagyunk, Ádám. Ja, hát akkor víz. Nem, ez az űr. Na gyere, elkezdem a live-ot. Gyere, induljunk, világítsa, mert nem látok semmit. Már húztam ennyi kocsi van. Egy kicsit be vagyok szarva. Gyere, menjünk. Menjünk A lefelé. célunk 2 nap alatt 768 nézőt kell szereznünk. Az a célot. Jó, csak szépen eladjuk otthon. Jó, menekünk, akkor menekünk. De jó, én vagyok elől. Nem, erre. Ez zavar. Ki tudja, nincs is benne fönn, tudod. De itt van valaki. Hol vagy, Laci? Nem kéne elfutni. Amúgy. Itt van valahol lepók. Ott van valami. Hol? De hívjuk már ide, hát azt kell videózni. Itt van! Gyere, itt van!
Jó, Mi van? meghaltam. Te. Jó, gyere, meneküljél, meneküljél. És ilyenkor most mi van? Ja, ez robuxos. Menekülj, menekülj inkább. Külj. Ó, na igen, itt vagyunk. Kombo. Gyere, itt aludni kell. Sleep. A kamera úgy megvan? Nincs. De aludjál, gyere, sleepeljél, Laci. Aludni, gyere. Átnevezem magam. Gyere aludni, mert úgy nem fogunk tovább menni. Mit vagy? Gyere, ja, úgy. Most csak látnád az arcom. Ott van. Egy csak. Mondtam, hogy szerintem amúgy igaz, ami a fején van, mert ő fején van, és ugye az ő agya az, ami a feje, és ezért... Igen. Szerintem neki igaza van magával kapcsolatos. Nem bántjuk szegény gyereket. Nem hozol zseblámpát? Nálam. Ugye el fog fogyni az oxigénünk. Az oxigén nekem maximum van. Hát nekem nem. Maradj töltődni. Vajon most én kamerázok? Nem. A srácok nem fogják átélvezni a kamera szépségét. Te hogy képzeled ezt? Mit képzelsz magadról? Amúgy szerintem bevagolt az oxigén, mert nekem most azt mutatja, hogy 100-on van itt a státusznál, te is látod. Hoppá, hol vagyunk, de? Jaj, már megint itt van valami. Itt van! Srácok, itt topog! De fel kell venni videóra, te gyerek! Nem tudom. Gyere már le! Jaj! Gyere már! Fel kell venni a videót, hogy itt voltunk. Ott is van valami. Jaj, és szemgolyó! Követnek kettem, gyere menekülj. Jó, ennyi elég is volt, menjünk. Gyerünk, 768 nézőt kell szereznünk. Ez legyen már meg. Ezért akartam végig csinálni a videót, de hát te mondtad, hogy menjünk. Ó, itt van. Drop kamera. Rakd be a kamerát.
2 lemezt is kaptunk. Gyere. Hogy? Hova kell rakni ezt? Ott van bent. 2 lemezt is. Hoppá. Elsőnek az másodikat rakom fel. Milyen 2 lemez? Azért meg 2 egyszer leállítottam. Ó. Csak én láttak biztos. Ó. Itt gyűjnek a nézők amúgy. Nézed. Azt írja, hogy nekem ez a házi állatom, vagy valami olyat ír. I want to pet him. Ezt megtartanám. Hát, valami olyasmi. De mondjuk ennek még van minden. Shining lighted. What kind of mutation is this? Jön a szem. Mikor kezdjük és a padlákon. Ádám. Igen. Így jól lesznek, Ádám? Halló, véletlenül kidobtam a lemezt, azt nem is találom. Valamiért nem találom a lemezt. Kidobódott. Ó, Istenem, nem hiszem el. Ádám, légy csak milyen csüköles nem van. És csak... Fordulj meg. A kezed, az komoly. Ó, gyere, menjünk. Szerintem amúgy ezt elbuktuk, mert már ha lefekszünk aludni, és ha alszunk, akkor onnantól nem lett meg nem lett meg. Utolsó nap. Mondjuk amúgy lehet. Hallod, valami olyat úgy kéne csinálni. Gyere. Jó. Gyere, menjünk. Hogy. Hozzá a lámpát. Itt van. Így kell feltenni, így jobb, nem? Nem tudom. Itt nem lehet venni valamit? Nem. Vegyél már valamit, mert 400 a lámpám. Hát mit kezdjek vele? Hát vegyél újat. Mennyi pénzünk van? Én nem tudom, nem kapunk pénzt, én nem tudom. Szerintem azért kapunk pénzt a nézettségekért. De amúgy gyere, menjünk. Most valami olyan videót gyere. Mert kéne ízni zseblámpa. Ott volt még valami olyan videót kéne itt csinálnunk, vagy nem, nekem van pénzem, 248 dollárom van. Olyasmi videót kell csinálnunk, ahol bejárjuk az egész terepet, hogy kéne ebbe valami elem, vagy valami, mert leszokott járni mindig magától, mert itt olyan százalékolva van, ugye? Olyat kéne, amit bemutatjuk az egész teret, mert így nem fogják sokan megnézni. És már kéne még jó pár nézettség. Gyere. Videózom is, hogy megérkeztünk, minden. Mutasd az autó felé. Mutatom. Látjuk? Igen, látják, gyere, menjünk. Jó, azért gyorsabban jön. Gyere! Gyere, Laci! Jó.
szörnyet is kéne találnunk. Jó. Leállítottam a videót azért, mert... Keresünk szörnyet. Gyere. Ma a szörny, ha szörny nincsen, akkor nem lesz nagyon nézettség. Gyere, menjünk vissza. Közben vigyázzunk az oxigénisre. Oxigén. Na gyere, Laci. És gyere, Laci, menjünk. Itt van! Itt van valami! Itt van! Oh! Laci! Elkapott! Menekülj! Nem tudok! Meg fogok dögleni. Menjél, fuss az életedél, basszik! Menj haza! Meghaltál. Nem. Állám is meghalt. Gyere, menjünk. Ó. Ott a szörny valahol. Megy utána, de hát nem. Jó van, jöjjön. Mindjárt kivég a zseblámpám. Akkor menjél. Lassan fent vagy? Szerintem nem jó helyre mentem. Ó, Istenem. De, gyere ide. Meg fogok halni, Laci. Mert nem jövök ki. Ájhe! Meghaltál? Nem haltam meg, tudsz. Jaj, mi volt ez? Jaj, jó! Mi a fa? Kicsit csak szefölöd ebből. Na srácok, ennyi is lett volna ez a mai videó. Remélem tetszett. Ha tetszett, akkor nyomjátok be a lájkot és a feliratkozást. Mint mondtam, nektek ez gombnyomás, de nekünk munka. Én Ádám voltam. Én Laci voltam. Sziasztok!